Sziasztok, skacok! Várjatok egy kicsit. Na, igazából ennek a videónak az a lényege, hogy most Lucky blokkokat fogunk nyitogatni. Kezdjük. És nem jó. Na, esetleg ez. Hát még ez se. Kérlek, dobjon már valami jót benne a hazina. De semmi jót nem dob ember. Kérlek, Sammy. Oh, what the heck? Srácok, láttátok ember? Mi van? Ez nem igaz. Mi a gyász? Ember! Ez nem lehet igaz. Ezt én csak álmodom. Vagy ez a valóság? Oh my god! Srácok, nem tudjátok, mennyire örülök. Hogy nyitottam ki? Oh my god, skacok! Nézzük ezt. Ezen nagyon sok effekt van. Nagyon sok ráment, hát ha valami jó. Oh! Skacok! Mi a fasz? Mi? Oh my god! Oh! Ez nagyon jó nyitás! Mi volt? Ezt nem veszitek el szerintem! Mi? Ne, ez nem igaz, ezt én csak álmodom, ezt én álmodom. 100% álom, 100% álom, nem hiszem el, skacok. Mindegy. Igazából ennyi lett volna ez a videó. Vagyis nem, még egy videó, még egy Lucky blokkot kinyitunk. Nézzük. Na, most igazából ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogyha lájkoltok, és feliratkoztok, meg megnyomjátok a csengő gombot is, és igazából sziasztok!